Hát folytassuk, srácok, a God of War szinkronos végigjátszását immáron 6. alkalommal. Jelenleg a 10. fejezetnél tartunk, a fekete rúnánál. A legutóbbi streamben levetelgedett Atreus. És el kellett mennünk Helheimben egy szívért. És Helheimben menet. Megszereztük a káosz tengelyét. És legyeztünk egy valkürt. Úgyhogy ha ügyes vagyok, akkor most ismét le fogunk győzni egy valkürt. És haladunk a főküldetéssel. A főküldetés a fekete rúna. Légy erős fiú, Freya majd gondodat viseli. Megteszek mindent, amire csak szüksége lehet, hogy megmentsem. Valaki szólította Jörmungandert, és ezt partra vetette a csónakot. Szállj be, majd én húzom. Csendes vagy. Mi a baj? Semmi. Tudom, hogy hallottad a beszélgetést. Azt hiszed, érted, de nem. Miért nem mondasz semmit? Azt mondtad, megátkoztak. Gyengének hiszel, mert nem hasonlítok rád. Sosem voltam olyan, amit akartál. De ezek után azt gondoltam, talán ez megváltozik. Nem tudsz mindent, fiú. Nem. De legalább már tudom az igazságot. Az igazságot. Az igazságot. Egy isten vagyok, fiú. Egy messzi földről messze innen. Megtört a jég. Amikor idejöttem, úgy döntöttem, emberként fogok élni. De az igazság az, hogy Istennek születtem. Ahogy te is. Fiú, nem mondasz semmit. És át tudok változni állattá? Át tudsz beváltozni állattá? Nem. Nem gondolom, hogy át tudsz. Isten vagyok. Anyám tudta? Ő is Isten volt? Nem. Ő halandó volt, de ismerte a lényemet. Isten vagyok. Miért nem mondtad el korábban? Reméltem, hogy megkíméletlek. Istennek lenni egy életre szóló gyötrelem és tragédia lehet. Ez az átok. Mikre vagyok képes? Tudok repülni? Láthatatlanná válni? Nem érzem magam Istennek. Nem tudom, mire terjed ki az istenséged. De idővel megtudjuk. El is felejtettem már ezt a beszélgetést. Biztos nem tudok farkassá válni? Várom, hogy meglepetést okoz. Ezért hallok néha hangokat. Biztos, hogy te sosem hallottál? Úgy nem, mint te. Ez nem meglepő. Minden Isten egyedi. Szóval lehet, hogy nem leszek olyan erős, mint apám, de lesznek saját képességeim? Már vannak, pajtás. A nyelvérzékjed rendkívüli a korodhoz képest.
Csak az idő adhat választ arra, hogy mire leszel majd képes. Szóval végig tudtad. Így van, pajtás. Én sokat tudok az istenekről. Szintén. Vajon ki tudta még, hogy isten vagyok? Freya biztos, de Brock és Sindri? Nekik nem kell tudni. Baldur! Ő tudja? Ezért üldöz minket. Korábban is ismerted őt? Baldurt az anyád temetési napján láttam először. Ez az igazság. Hé! Nem kell azonnal visszamennünk Tirkinstárához, ugye? Úgy értem, istenek vagyunk. Azt csinálhatunk, amit akarunk, ugye? Neked mihez lenne most kedved? Megmutatom. Nincs kedvenc God of War-om. Próbáljuk újra. Zavaró tényezők nélkül. Újra itt. Olvasd. A halált magát lenyelem, hogy holnap belőle új élet legyen. Ó, ez tetszik. Vajon én írtam? Tehát itt csak két oldalon lehet kijönni. Újra itt. Ott van. Ez volna a válasz. Föl. Lenyeli a halált, új életet ad. Gyerünk. Jön. Korábban tudom, hogy isten vagyok, nem éreztem volna rosszul magam, hogy annyi elfet megöltem. Szerintem nem igazán ez a tanulság. Semmi rosszat nem tettél. Az elfek kényszerítették ki belőled. Nem, már értem. Isteni dolgokat kellett tennünk, és az utunkban voltak az apró problémáikkal. Nem lehetne, hogy ezt befejezzük? Már a tudattól, hogy istenek vagyunk, sokkal erősebbnek érzem magam. Talán egy kicsit túl jól is érzed magad. Az erővel nagy választás is jár. Vagy magadat szolgálod, vagy mások szolgálatába állítod azt, ahogy Tyr tette. Nagyon szeretnék, ugye? Igen. A háború istene, de olyan, aki a békéért harcolt. Híres volt arról, hogy hősies és törvénytisztelő. Hatalmát a háborúk befejezésére, nem az indításukra használta. Szóval vannak jó istenek. Igen, de ritkák, mint a fehér holló. Ezekről a helyekről még sosem hallottam. Tyr tényleg szeretett utazni. Tyr úgy hitte, hogy az elme és nem a hatalom a háborúk megelőzésének kulcsa. És tudta, hogy az idegen kultúrák látogatása ehhez nagyon fontos. Még Odin felhalmozta és féltékenyen őrizte a tudást, addig Tyr nyitott volt, és megosztotta ismereteit és bölcsességét. Van, hogy a Pantheon. Emiatt a halandók imádták Tyrt. A görögökkel is találkozott. A világ minden tájáról. Mi történt? És ott vannak a világok. Odin elkezdett fenyegetésként tekinteni rá. Meggyanúsította, hogy segíti az óriásokat, ahelyett, hogy a titkaikat lopná el az ázok számára. Ugyanezzel vádolt engem is, bár Tyr esetében szerintem itt igaza volt. Szerinted Tyr segített nekik? Igen. Felelősnek érezte magát a szenvedéseikért Odin miatt. Gyanítom, segített nekik eltüntetni a nyomaikat. A hiányzó jött Unheim torony. Úgy bizony. Bármi is történt a toronnyal, az Tyr és az óriások együttes munkája eredményezte. Fej, hol van a fekete luna? Nem tudom, sosem voltam. A kő! Biztosan az lesz az! Thank you.
Azt hittétek, ilyen egyszerű lesz? Nem. Már reméltem. És most? Hát azt látom, hogy... Ott fent, testvér! A Hél szelei! Na igen, az... Ó, nem összeg! Amikor beteg voltál, a Hélbe mentünk a gyógyírért. Tényleg? Szörnyű élmény volt egyébként. De apád tanult egy új trükköt. Brock segítségével. Brock volt? De... én... erre majd visszatér. Ide lehetne rakni. És itt ilyen csapdákok vannak. Ó, egy szkián duffa hazámból. Régen nekem is volt egy sajátom. Legyen a tiéd, fiú. Szkián duff. Igen, fiú, tedd el. Már csak kenyér kell, és meg is vajaszhatod vele. Ezért nem kedvelnek téged. Kis átjárók mindkét oldalon. Tökéletes a fiúnak. Menj, rendben leszek. Óvatosan! Nincs itt Freya, hogy visszahozzon, ha ketté vágnak. Mondom, ilyen görög cuccok vannak. Ott van ő konkrétan. A köcsögön. Elég a nézelődésből. Ne feledjük, miért vagyunk itt. Jól van. Összetört a menő ízért, köcsögön. Jól van, azért megláttam. Ez mind a nagy sivatagból van, messze-messze innen. Élnek ott istenek? Ó, igen. Nagyon-nagyon sok isten. Jó vagy rosszak? Attól tartok, ez nem ilyen egyszerű. Oké. Mint hogyha hangosabb lenne amúgy a játék, vagy eddig is ilyen volt? Lehet, hogy eddig is ilyen hangos volt a játék, de azért egy kicsit lejjebb veszek. Hm.
Ú, de menő volt, miért ugrott a boly. Nem hall, hát csatázol, akkor nem hallod annyira a hangokat. Láttam olyan indokot, hogy valakinek az volt a gondja a szinkronnal, hogy a játékoknak nem áll jól a szinkron, mert hiába állítja be, átreúszod a hangerőt, akkor van, hogy Kratos lesz hang, van, hogy meg beállítja Kratoshoz, akkor meg Atreus hang. Ez nehéz volt. Mi volt az, amit a kincstárban találtál? Nem fontos. Úgy látod neked az? Csak egy óvatlan pillanat volt. Nem kell fejtegetned az érzéseim. Jűha! Majdnem egy bocsánatkérés. Értem én? Akkor csak szeretsz edényeket törni. Ha! 30 van a TV hangerje, de még halk. Hát nem tudom, szerintem akkor valami nálad kell, hogy rossz legyen. Így erre a hangerőre sosem mondták azt, hogy halk egyébként. Tehát, hogy konkrétan... Logikus, hogy a második gyűrű is úgy működik, mint az első. Szél kell hozzá. Konkrétan, amíg a zöld tartományban vagyunk, addig jó. Ha a sárgába az már kezd problémás lenni, a pirosba meg sose szabad menni. És amikor csatázunk, akkor éppen, akkor már így a sárgába benne vagyunk, ha meg beszélnek, akkor meg érinti a sárgát. Szóval... Hát nem tudom. Szerintem ez nem halk. Mármint, hogy én úgy gondolom. Te vagy az első, aki erre panaszkodik, hogy halk egyébként. A szemetek. Nézd. Mostan tartsuk az igazgatot. Nem érdekel, hogyha fájni fog. Tanulni akarok. Csak mert te utálsz Isten lenni, nekem még nem kell. Szia Max, az best. Elmefisztó. Üdvít, srácok. Mimir hangja volt, ez lehet, hogy Mimir hangját hallottad, de lehet, hogy Kratoshét, lehet, hogy Atreushét. Nem tudom, hogy mit hallhattál. Csuha Lajos, nagy kedvenc, azt mondod, Mephisto. További átjárt. Tudom, megy. Nem tudom nézni, sok sikert. És én még azt hittem, a fűrészek voltak ijesztőek.
az óriások! Skull és Hati! Úgy van, a nap és az éjhozók. Amikor elfogják a napot és a holdat, akkor kezdődik a Ragnarök, igaz? Tyr ismerte őket? Nem tudom, de ahhoz eléggé szerette őket, hogy a kincstárát díszítse velük. Nem. Először itt körülnézünk. Egy volt itt elrejtve. Itt, ha minden igaz. Nem. Még próbálkozok, Csaba. Volt egy baki, nem Ragnarök, hanem Ragnarök. Igen. Oda nem lehet bemenni. Tapasztalat. A sokat késtél? Nem tudom, mihez képes késtél sokat. Mind gépen, mind telefonon látszódik, hogy mióta megy a stream, hogyha erre gondolsz. Na jó. Akkor visszamegyünk. Aztán lehet, hogy hamarosan a közönség segítségéhez nyúlunk. Na mondjad, Csaba. Hol van? Az a szemét hova bújt? Mit nem vehettem észre? És vetted észre, hogy takarítottál? Oh!
Fele mozgó tüskés platformon. Igen. Ó, tényleg. Mekkora szemétség. Köszi. Azt tudom, hogy a ládáktól nem messze lehet a pecsét. De nem gondoltam volna. Pedig nézelődtem, hogy hol a fenébe lehet, de... Ja, azt nem néztem. Micsoda? Testvér! Igen! Tesó! Ott le kellett volna fagyasztani. Azt hittem, hogy jól állítottam be. De ezek szerint nem. Nem jó. Új. Ezek itt rezetelődtek most, hiszen... Amúgy meg kinyitottuk az ajtót, szóval... Hát rosszul sem csinálom. Egy Scarabeus nézeget? Értem. Nem támadtak meg, úgyhogy ez jó jel. Semennyire sem élvezed az Isten létet, a kalandok a bámulatos helyeken. Talán anya is azt akarta, hogy szórakozzunk kicsit. Minden eddigi dolog, talán az ő ajándéka volt. Ott jöttünk be. És itt most fel kell menjünk, mert már nem tudjuk. A Hales helyének talán az egyik fentebbi erkélye jobban látnánk. Mimir, belém látsz. Én is pont erre gondoltam. Apa kétszer is eltalálhatja a borulidérceket egy fejszajítással. Egyszer, amikor eldobja, egyszer, amikor visszahívja a fejszéjét. Ez mit jelent? A gondolat gyorsabb a szélnél. Talán ez nem a sebességről szól. Vajon hogy oldjuk ezt meg? A gondolat gyorsabb a szélnél. Tirit próbára teszi az elménket. Nézd! Okos! Ha Mimir azt mondja, hogy okos vagyok, akkor az úgyis van.
Ahhoz képest, hogy Tilt mennyire szeretnék, elég paranoiás volt. Odinnak köszönhetően jó okkal. Atreus, koncentrálj! Meg tudod csinálni! Siess, fogalmam sincs, meg tudok-e fulladni! Hát igaz ez viszont, ő vadászik a holdra, az küld az aranyszínű és ő üldözi a napot. Ugye a Ragnar őt bekövetkezzen, meg kell lenni őket, de ezek nincsenek sorrendben. Ügyes! Szóval a hold megy a bal oldalon, a nap a jobban, Midgard pedig középen. De melyiket húzzam meg? Jobb! Középső, gyorsan! Középsőt! Sorrendbe kell rakni! Volt bal, nap, jobb! Mit kell? A középsőt! A jobbot, fiú! Sorrendbe kell rakni! A középső, gyorsan! A jobbot, fiú! Ebben nem vagyok jó. A középsőt! A balt! Most jól lát. A középsőt! Bár valószínűleg amúgy nem. A balt! Ja, nem jó. A balt, fiú! Hát akkor megfulladunk. A középső! Ja, hát elég egyértelmű. Nem is tudom, miért nem vettem észre hamarabb. A bolt, fiú! Hoppá, fér! Tekfér, ne! De van egy feltámasztó kövünk. Francba. Szóval... hogy is volt? A bolt, fiú! A jobbot húzd! És akkor... az ott balra kell. A középsőt! Aszem. A bolt! A középső, gyorsan! Sorrendbe kell rakni! Holdban, napban, Midgard középen! Aha! A középső, gyorsan! Hát ez így nem lesz jó. A balt! A jobbot húzd! A középsőt! A jobbot húzd! Na és akkor most már oda tud menni a nap. Csak nem tud feljönni a hold. Táncba. Olyan nehéz. Tehát balra kéne eljutatni a holdat. Na, szép kis kalamajka! Jó van, na Mimir. Bonyolult. Igen. Szóval... ha azt lehúzzuk, akkor nem tudunk visszamenni. A jobbot, fiú! Na, így viszont jó lehet. A középsőt! Balra elrakjuk a napot. A bolt,
fiú! Úristen, mindjárt majdjátok. Rájött. De még elszúrhatja. A jobbot, fiú! Sorrendbe kell rakni. A bolt! Megcsináltuk! Elsőre. Nem tudok megfulladni, ezt is jó tudni. A többinél csak teszteltük a szinkront. Tovább megy! Várj! Mire való a talált? Legtöbbet elhangzott kifejezés innen 2023-ban sorrendbe kell meghúzni gyorsan. Fiú! Ezt az elvet hallom maga. Nem tudom! Van egy ötletem! Anyád késse? Nincs más lehetőség! Nyomod anyád késével. Tönkretette. Sziasztok, nekem miért van az, hogy nem működik a szinkron? Nem vágom. A késsel. Tudom, de megmentett. Ügyes voltál, fiú. Szabadulj ki a csapdából. Ezt itt nem lehet mozgatni. Ó. Oh. Oh, milyen lazán kirúgta. A rúna szabad. Megcsináltuk. Igen. Nézzük, mit tartogat nekünk ti. Jaj, ne! Freja védő rúnája. Lejött rólunk. Mit tegyünk? Ott van! Megtaláltuk! Tű. Fiú. Tessék. Már megint elhagytad a késed. A napon, amikor születtél, két kést készítettem. A hazám és az itteni föld fémeiből. Egyet magamnak, és amikor készen állsz, egyet neked. Ma eljött ez a nap. Ja, hát az a kés az eltört, ugye? Ami megmentette. Akkor férfi lettem. Kratos életét. Nem. Mi nem csak emberek vagyunk, hanem annál többek. Ezért a felelősség is sokkal nagyobb. És neked jobbnak kell lenned nálam. Érted? Mondd ki. Jobb leszek. Ennek, vagy bármilyen fegyvernek az ereje innen származik. De csak ha ez megerősíti. A harcosnak fontos a fegyelem és az önkontroll. Ebben áll egy harcos igazi ereje. Ez sose feledd. Rendben van. Gyerünk. Szóval nem tudom, amúgy én felraktam a magyarítást, elindítottam és már... szinkronos is volt. Üres. Várj!
Ó, igen! A rúna, láttad? Igen! Biztosan? Aha, Steam-es. Steam-es van meg. Helyes, a fejére célhoz. Ez jó, jó kezdés van. Istenek vagyok. Győztem már le nagyobbat is. Nyápisztról. Igen, sajna elfordultam. Steammel meg Epic-kel meg PC-n, ugye, mert az a kettő van. A Fragy Grendelje legendák alanya volt. Még anyám is úgy gondolta, hogy csak egy mítosz. Azt mondták, hogy ez a Grendel volt a legerősebb és legfélelmetesebb a kőtrollok törzsében. Körükben a fagy nevet a legnagyobb tisztelet övezte, és csak annak adták, akit tiszteltek és nagyra becsültek. És most halott. Megérdemelte, mert megpróbált megölni minket. Ez akkor a másik Grendel testvér lett volna? Vagy talán a Hamu, egy másfajta cím, amivel a tűztrollok tüntetik ki az övéiket? Annyi minden van, amit nem tudunk meg a trollokról. Bár gondolom a legfontosabb tudnivaló, hogy mindegyik megpróbál megölni minket. Ezért nekünk kell végezni velük előbb. Legalábbis apám ezt mondanám. Merre is van a homoktál? Tartaros dühe. Egy pusztító csapás, amely két penge csapással sebzi meg az ellenfeleket. Jó, ez jöhet. Bár egy ez kábítós, egy perces CD, de jöhet. A semminél jobb. És van már egy másik markolatunk, a halálos harci nyél. Bármilyen sikeres ölés esetén kis erő. Jó, jöhet. És a káosz tüze. Káosz penge fejlesztés. Olyan jól eltalálták ezeket a zenéket, Bakker. Lemniai bor, Lemnos szigetén. A születési helyem ez közel. Ez amfora vagy? Hogy hívják ezeket? Csak simán köcsög? Nem emlékszem ezeket a zedényeket, hogy hívják. Az utazás végére. Amfora? Akkor jól gondoltam. Zárt tojás szaga van. Ez még jó? Valószínűleg. Menőköt nizé amforát széttörte.
Ritka pillanatok egyike. Ritka apa fiú pillanat. Apám, miért hagytad el az otthonodat és jöttél ide? Van köze az ottani istenekhez? Mert nagyon utálod az isteneket. De Tíra példája, hogy lehetnek jók is. Ahogy te. Csak azokkal végzel, akik megérdemlik, nem? Igen. Há, de ki elég méltó rá, hogy ezt megítélje? Csendet fej! Mi? Mert jobbak vagyunk. Istenek vagyunk, Mimir. Hirtelen, mintha az apádat hallottam volna. Mehetünk. Igen. Gyere. Élvezni fogom az Isten létet. Szevasztok, srácok. A fekete rúna kész. Oda megyünk, ahova akarunk. Azt csinálunk, amit akarunk, és most megnézzük az óriásokat. Igen, ha megtanultok Jötunheim utazó rúnáját, visszamehetünk a csúcs tetején lévő kapuhoz, és ott jó hasznát vehetjük a vésőnek. Ezúttal senki nem állhat az utunkba. Gyerünk! Tér vissza a hegytetőre. A fekete rúna és a kőműves vésője a miénk. Most már csak meg kell találnunk a visszavezető utat a hegycsúcsra, hogy ezeket használva megnyitassuk a hidat Jötunheimben. Elég fura magyarul lenni a gémet? Hát igen. Nem sok játék szólal meg az anyanyelvünkön. El akarom mondani szintén, hogy Isten vagyok. Kíváncsi vagyok az arcára. Nem. Túl sokáig őriztem a titkodat. Most neked kell megőrizned a mi titkunkat. Hát amúgy ez egy filmszerű élmény, szóval... Némi harc. Némi mozi. Miért kell titkolni, mik vagyunk? A titkolózás Odin módszere. Miért nem lehetünk nyíltak, mint Tír? Tírnek is voltak titkai, és jó oka volt rá. Az embereket védte. Jobb, ha elővigyázatosak vagyunk. Ettől még nem kell hazudnod a barátaidnak, a családodnak. Biztos vagyok benne, hogy Sindri megértené. Ne aggódj! Na, jó szórakozást, Rolcsi. Üdv mindenkinek, srácok. Ezelőtt játszottad már ki? Azt hittem, odaírtam a tagek közé itt a Twitch-en, hogy second playthrough. Vagy az nem látszódik? Most megnézem. De azt hittem, odaírtam. Azt mondja... Jántör. Azt mondja, hogy... Haló? Na. Magyar, no backseat, family friendly second playthrough és spoiler a lovede. Akkor jó, akkor ott van. Ja. Egyébként fel kell tenni a tagok parancsa, meg tudjátok nézni, hogy mikor mennyit játszottam. Tavaly, amikor megjelent PC-re, akkor játszottam végig először a God of War-t. És tavaly játszottam a Ragnarököt is. Zseniális kaland volt. Ott van? Na, szuper. Azt hittem, hogy most lemaradt. Izgatott vagy, hogy végre láthatod az óriások földjét? Igen, de szomorú is, mert hamarosan vége az utunknak. Ó! De mi van, ha eljutunk Jötunheimbe, és nem lesznek ott óriások? Számunkra az nem fontos. Anyád kívánsága miatt megyünk. Ne menjetek sehová, mindjárt kész vagyok. Apám, elmondhatom neki? Nem. Elmondani mit? Ugye nem nyaltad meg azt a kereket? Ó, Istenem, azt hiszem hányok. Nem viccelek, tényleg hányni fogok. Semmi ilyen. Családi ügy.
Családi dolgokról én is tudnék egymást mesélni. Brokkán. Hadd találjam ki, a testvéred nem olyan tehetséges, mint te, és semmit sem ér a munkája. Nos, ez mind igaz, de mire célzol? Állandóan erről beszélsz, újra és újra. Tegyél valamit ellene, vagy kussolj. Értem. Szegény. Elegünk van az alacsony rendűek apró problémánkból. Jól van. Ez fájt egy kicsit. Nézzük meg a felszerelést. Szegény Sindri. Paraszt. Parasz vagy Atreus. Hatalmas paraszt. A Ragnarök hatalmas élmény volt. Lesz a Ragnarökhöz szinkron? Jó lenne, de szerintem nem az a terv, hogy a teljes God of War-t szinkronizálják. Logikus lépés, hogyha mondjuk egy másik játékot választanak, és akkor az még több emberhez elérhet. Hát igen, hatalmas élmény volt a Ragnarök. Ez a God of War rész, ez epikus rész. A Ragnarök meg a legepikusabb dolog. Tehát ez így százszor epikusabb, mint ez. De nem mondok róla semmit nektek, nem akarok spoilerezni. Oh, örülök, hogy még hasznosnak véltek. Szegény. Na, Chaos Penge. Nem szeretnéd, hogy inkább Brock segítsen? A reflexi fejlesztésnél. Ó, igen, a reflexi most már maxos. Jó, nézzük, hogy van-e valami, amit craftolnék szívesen. Az igaz, ha... Ó, na, tessék, az igaz harcos... Ez jöhet, srácok. Ugye most olyan van, hogy... ami rajtunk van, az... Az nem tudom, hanyas. Az 4-es. Igen. Nem garantálom, hogy tetszeni fog a munkám. És tudunk csinálni 5-öst. Az igaz. Jó. Szerintem az igaz harcossal fogunk nyomulni. Sirius B. Köszi szépen a második hónapodat, és köszi, hogy a Prime-odat te is rám használtad el. Köszi szépen. Legyen erős a páncélod. Egy jó tanács. A törpék által kovácsolt fém ugrafogakkal kiverve, amely az erőt segíti. Ja, hát majd ezek kellenek nekünk, ezek a Muspelheim-i cuccok. De az izzó sarátnok sága az még odébb van egy kicsit. Jézusom! Az utazó is amúgy nagyon menő. Jó, ezek nem érdekelnek. Azt mondja, hogy az igaz harcos. Gyere igaz harcos. Ó, igen. Applikáljuk. Derékpáncélból is az izzó igaz harcos. Legyen erős a páncélod. Nagyon jó. Nagyon jó. És megnézzük, hogy ezen lehet-e fejleszteni most. Ohohohoho. 3 bűvály foglalat. Nagyon szépen köszönöm, Sirius B, kedves szavakat. Köszi szépen. Örülök, hogy így gondolod.
ez a cél, hogy szimpatikus legyek, és hogy minőségi legyen a tartalom természetesen. Legyen erős a páncélod. Egy jó tanács. Mintha csak felütötték volna. Na, az helyzet, srácok, hogy most ezt a setet, ezt nagyon durván kihúztuk. Azt nem húzzuk. A new subscriber arrives. It fills you with determination. Ez a Quasi-ramulettje nekem amúgy tetszik, de valószínűleg amúgy nem éri meg. Mármint, hogy van nála jobb, de most azért húztam rajta egy kicsit. Na, ezeket majd úgyis megveszük. Otaku Gaming, köszi szépen neked is a támogatást. Köszi szépen, hogy a Prime-odat te is rám használtad el. Na hát most már megpergetem. Megpergetem itt a szvegeket, hát nem úgy van az. Köszi szépen, srácok. Hát a tüzeseket kiszedjük. A Ragnarökben mindent kiszedtünk, emlékeim szerint. Ez micsoda? Jézus! És csak eltalált rólólás közben a szemétől. Utolsó pillanatban kitérés volt. Ez jó. Elég legyen már. Azt hitték, ezt megállít vissza. Jaj. Ha az Eldász vérfarkas lekuporodik, nagyon nehéz eltalálni, résen kell lennünk, és nem hagyhatjuk magunkat vételenül a visszatámadásokkal szemben. Rendben, vele! Köszi szépen, Otaku! Nagyon rendesek vagytunk. Kedvesek, rendesek. Atreus nagyon elszállt magától. Hát igen, ezért nem akart, ezért sem akart elmondani. Bevallom, pistieknél vagyok feliratkozva, de egy kis köszönetet mondanak a te munkaszagodnak is. Rolcsi, nagyon szépen köszönöm. Köszi szépen a 100-as sírt. Köszi a támogatásodat. Hát köszi szépen, srácok. Ez rossz gomb. Jaj, azok a régi járatos pillanatok? Hát ez... Én erre azt mondom nektek, srácok, hogy erre úgy érdemes tekinteni, mint a kedvenc sorozatotok, ami véget ért a... Basszus. Most fel kell sétáljunk a francba. Ami véget ért a megfelelő pillanatba, még mielőtt rosszabb lenne. Miért beszéltél így a törpe? Neked nincs eleged belőlük?
Dehogy nem. Viszont nem kell rosszban lennünk velük. Tudnia kell az igazat, még a fáj is. Szükségtelen volt és durva. Nem kell kedvesnek lennünk. Anyád nem értene egyet. Nem volt is. Ezt meg kellett volna állítani, mondta, hogy anyád, és akkor pauz. Ja? Ragnarokban váratlan PC-s verzió. Hát, mondtam volna, hogy igen. De annak fejében... Annak fejében egyébként, hogy... Megértem, hogy... De abszolút megértem a Sony-nak az álláspontját, hogyha ha mégse hoznák, és azt mondanák, hogy nem lesz Ragnarok soha. Mert vegyed meg szépen ezt a részt, tetszen meg neked nagyon, és hogyha már megtetszett nagyon, akkor még lehet, hogy egy PS5-re is beruházol, és akkor ízőjön. Arra meg megveszed a Ragnarokot, szóval ennek fejében már nem mondom olyan biztosan, hogy ja, hát még egy-két év aztán majd tuti megjelenik. Köszi szépen, Rolcsin. Tudjátok, hova megyünk? Egy jó kis Valkyr fighthoz. Ó, hello! Akkor a Horizon, és ez volt a cél. Egyetlen egy kivétel van egyébként ebben a elgondolásban, a Spider-Man. A Spider-Mannél kiadták a Miles Morales-t PC-re, úgyhogy nagy valószínűséggel a Sony nem ezen az úton akar haladni. A héjárók a pazsukkal szinte mindent kivédenek. Apám képes áttörni a védelmüket a védelem áttörése képességével. Nem hihetem én őt. Pau. Mert nem. Miért nem? Már majdnem ott vagyunk, meg tudom oldani. Valóban. Annak alapján, ahogy beszélsz róla, kétlen. Jobb volt, mint egy isten. Ne beszélj így róla. Mit érdekel? Akkor hozd el. Fú, Atreus. Azt hiszem Hephaistos fújását használtam annó. Ez egy gyenge rúna támadás, most a káosz ciklonja van. Lehet, hogy majd a Hephaistos fújásánál maradunk, az 39 másodperces. Hát attól függ. Lehet, hogy európai régióban nálunk tehát hogyha nem adnák ki, akkor lehet, hogy nálunk nem lenne annyi bevétele, de Amerikában meg szerintem simán azt mondják az emberek, hogy jó, hát akkor hol a bankkártya, veszünk egy PS-t. Ja, a Loop Hero az egy brutálisan jó játék, Onyx, én azt mindenkinek ajánlom. Az egy indie csoda, mint a Vampire Survivors. Csak a Loop Hero nem lett zsánerteremtő vagy mi. Itt van valahol egy madár, és nagy valószínűséggel nem a... Hát akkor ezek szerint lent van a Valkürnél. Oké, már látom a Valkürt.
Jó, van HP-nk. Nem a Valkür felől hallom. A szemétje. Na, 33 holló. Kár, hogy ide nem valami epikus dolgot tettek, most az, hogy itt van 300 tört ezüst. Na. Nem tudom, ez most mennyi idő lesz, skacok. De adok neki egy próbát. Persze. Ha megmentés alatt azt érted, letépjük a szárnyait, akkor igen. Elég, mindketten. Majd én eldöntöm, hogy mit csinálunk. Jó, gémet fish. Jaj, emlékszem, hogy kemény volt. Hát ezt nagyon rosszul dodzsoltam ki. Meg kell dobni. Hát ő igen. Igen. Ő kemény. Igen. Persze.
van. Pont fegyvert váltottam. Fel akartam venni a hírt. Shit. Készülj fel! Nem lesz jó. Testvér! Kejj fel, testvér! Jó. Melyiknél nehezebb az irányítás? Nem tudom, nekem egyik se volt nehéz. Nem hiszem el. Pont amikor fegyvert váltok, akkor felugrik. Nem baj, itt lehet, hogy itt leszünk egy fél órát. De megcsináljuk. Készülj fel! Thank you.
most lássak? Iszonyatosan kemény. Nap. De idegesítő a hangja. Hölgyem, kérem, árulja el. Miért volt ebben a fizikai alakban? Miért harcolt? Nem tudom. Egy valkűr lelke nem tiszta egy húsvér testben. A szellemvilághoz tartozunk, ahová most távozom. Viszlát! Martin Adél. Köszi szépen, srácok. Meglett. És miért? Én nem akarok ezen tűnődni. Te tudsz valamit. Én vagyok Mimir, a legokosabb élő ember. Sok mindent tudok. Fej! Sigrun a valkürök királynője. Neki volt ilyen hatalma. Amikor utoljára láttam, még fizikai teste volt. Meglátogatott, miután Odin börtönbe zárt. Miért? Hát nekünk történetünk van, hogy úgy mondjam. Mármint romantikus? Ó, pajtás, azt hiszem elpirulok. El tudok még pirulni? Elkezdtünk rájuk vadászni, majd kiderül, hogy az egyik egy korábbi szerelmet. Ezúttal nincs több kitérő. Hoppá, ezek valkűrök. Miattuk nem árasztják el a halottak Midgardot. Akkor rémes munkát végeznek. Nem az ő hibájuk, testvér. Valaki megváltoztatta őket, hogy ne végezzék a dolgokat. A királynő? Ezt nem tudom biztosra mondani. Többjüket meg kellene kérdeznünk már, ha nem bánjátok a kitérőt. Nem bánjuk, arra fogunk menni. Hú. Ez jó volt. Így, hogy megvette, ez így most jó volt. Hát igen. Kratosznak voltak vicces fájtjai, amikor így nyúzta a bőrt az istenekről. Bármilyen sikeres találat esetén közepes eséllyel rövid időre megneveleted a rúna erőt, az erőt vagy a védelmet. Ez tetszik amúgy, ez a Vanaheim szíve. Fú, ez a valkür, ez nagyon szivatós. Ez nagyon szivatós volt, főleg azért, mert messzire ment. És ha elvakít, akkor megszívom.
Fú. Igen, na a Heliosos fight az... az nagyon kemény. Az, ha kíváncsiak vagytok arra, hogy Kratos mennyire brutális, akkor igen, érdemes megnézni a Heliosos fightot. Jó. Mondjuk... Jó, menjünk följebb. Új enemik esetleg? Visszaspawnoló enemik? Vannak visszaspawnoló enemik. Mimir, ha végig tudtad, hogy istenek vagyunk, pillanat. Miért osztad fel azt, hogy Odin jött ünnepbe akar minket követni? Nem egyszerűbb, ha holtan akar látni, mert fenyegetésnek véli az... Leúsztam a redenyt. Úristen, még mindig tudod ilyen területkől leléptem. Most látom, hogy a God of War megy. Jaja. Hát ezt sem zárhatjuk ki, de Odin módszerei körmön fontak és a céljai. Elég Odinból és az egész hülye családjából. Ja, 5-től 6-ig volt egy kis szünet. És most már újra pereg, de csak egy kicsit. Egy picikén. Nézd meg! Mindig? Sosem tanulnak, igaz? Csak pici, természetesen csak picit nyomjuk. Jó. Nem tudtunk meg újabbat róluk. Tudom, hogy lesz PD3. Várom, hogy majd csapathassuk. Szerintem ez is ott. Szép próbálkozás. Hm.
anyámmal mindig azt mondtátok, minden isten gonosz. De nem, Tyr sem volt az. Freya sem. Az ázok, ők igen. És tudod mit? Odinnak igaza volt. Fenyegetést jelent. Mert tudjuk, hogy milyenek, és legyőzhetjük őket. Hát nem mindet. Még nem. Már mi is gonoszok, és most halok. Nem jobbak náluk, és bánni fogják, hogy újat húztak velük. Van írva nekem a naptárba, hogy mikor lesz a... Thor! Engem akart! PD megjelenés. Engem? Azért, amit Magnival tettél? A saját apám gyávának hívott. Úgy tűnik, ennél többet is tett. Takarodj! Különben folytatjuk, amit elkezdett. Ezért megöllek. Mám, legyőztük. Nem éri meg megölni. Megfizet azért, amit anyámra mondott. Azt mondtam, nem. De istenek vagyunk. Azt tehetünk, amit csak akarunk. Ezt mondtam anyádnak is, mielőtt jól megdugtam. Mit művelsz? Ez a kis sokkal jobb, mint anyámé. Pszicho. Pszicho, Atreus. Akaratom ellenére ölted meg. Elvesztetted a fejed. Te tanítottál ölésre. A túlélésre tanítottalak. Mi istenek vagyunk, fiú. Ezért pedig célpontok. Mostantól az idők végéig meg vagy jelölve. Megtanítottalak ölni, igen, de csak önvédelemből, soha nem élvezetből. Úgy sem érdekelte őt senki. Mit számít? Egy isten megölésének következményei vannak. Miért? Te honnan tudod? Honnan tudod? Vigyázz a szádra, fiú. Mindegy. Fú! Éber fiú, a Módi megtalált minket, Baldur sem lehet messze. Helyes, hozzá is lesz néhány szava. Nem, nem lesz. Őt rám hagyod. Hogy megölhessd. Mert mi ezt tesszük az ellenségeinkkel. Mert ők is ezt tennék. Csak azt fogom tenni, ami szükséges. Segítek. Nem. Na, visszacsukódik az ajtó. Mi van? Megint végig akarsz kúszni a hullákon? Nem, csak körülnéztem. Ah, hát
Tényleg. Hát tényleg. Fiú, ide! Csütörtökönként hosszabb stream szokott lenni Revanton. Ilyenkor szoktunk epic ingyenesen játszani. Fjörgyn szertartása. Tanúi voltunk a Jötnár Fjörgyn, a föld és a fák istennője temetési szertartásának. A szépsége miatt elcsábították, a szerelme miatt elárulták, és mert életet kapott, elvették az életét. A csúcson és a híd túloldalán kell megszületnie, ahol a mennydörgés soha többé nem találhat rám. Thor megölte a saját anyját, ő volt az első óriás, akit megölt. Mit jelent ez? Nem figyeltél? Semmi gond. Levantam. Nem azért mondtam. Meg is ölte? Wow. És régen még rosszul éreztem magam a gyilkolástól. Ó, igen. Ez a terem. De kell egy út felfele. Még én is éreztem. Elfelejtetted, amit tanultál? Ha hozzám beszélsz, azt hittem, hogy tetszik a hozzáállásom. Ez biztos csak egy titkos átjáró, és nem egy újabb valkűr. Biztos. Nem. Ez egy újabb valkűr. Hát akkor ez egy újabb valkőr. Méghozzá feltámasztókő nélkül? Kemények vagyunk, srácok. Nem kell feltámasztókő. Nem kell. Ha!
másik egy valkűr. Segítünk neki? Majd a jelemre. Ha! Na. Hát, let's go. Pedig nem sok mindent csinál. Hát ezt nem vágom. Ezt nem vágom. Tűha. Ki kell rollolni valószínűleg. Nem tudom ezzel a földre csapással amúgy mit kell csinálni. Ja. Aha, álltom. Hát akkor el kell menni. Akkor ez most nem lesz meg. De megpróbáltuk. Szia, Brigi. Fú. Kéne venni. Összetört. Vajon Módi képes volt elvágni a kapcsolatot a világfával, hogy ide juttasson minket? Na, jó, akkor még egy próba. Hát
ez mi volt? Hagyjuk már! Ez mi? Mit spammeltek jól? Testvér! Az az első vakítás, amit bekaptam úgy, hogy már meg volt szakítva, ez... Szóval nagyon nem vágom, hogy ez most így... Azt most így hogy? Na mindegy. Jesus. Eir. Amúgy már érzem a kezemen, hogy így egész nap püföltem a kontrollert, hogy már rendesen fáj a kezem. Úgyhogy még egy kicsit nyomjuk. Egy kicsi csilles felfedezéseken. Nem, amúgy most már valamennyi ideig eljutunk itt a sztoriba, ha már nem engedi használni a kapukat. Úgyhogy nézzük akkor, hogyan kéne tovább jutni. Még egy kupa. Még egy láda. Bízom benne, hogy a kapu majd működni fog. Ó, tényleg? Hát itt is van valami. A lift, amit most már tudunk használni. Látszok egy pillanat. Kalácska be. Majdnem elkezdett tombolni a cica. Beledugta a papír szatyor fülébe a fejét. És majdnem jött a pánik. De még időben észrevettem. Papírtáska. Igen, azt akartam mondani. Ha nem tanítasz, nem tanulok. Mert nem figyelsz rájuk. Megtettem mindent, amit kértél, és csak az igazságot akartam tudni. Honnan vannak a tűzpengéi? Miért rejtegetted? Azt mondtad, egy Isten megölésének következményei vannak. A pengékkel öltél meg egyet? Kit öltél még meg? Magni előtt? Mennyit? Sokat. Hallasz? Hallak. De ezekről nem fogok beszélni. Ne erőltest, fiú. Jó. Mimir? Képzeld! Minden tudok, amit tudnom kell. Nincs már mit tanulnom. Gratulálok! Inkább ki akar maradni ebből a családi vitából? Ja, szereti a dobozokat is, Kali. Benned van valaki. Mindegy.
Álljatok csak az utunkba! Figyelmeztetlek, a fenti alagutak sárkány jelenlétéről árulkodnak. Már megöltük azt a sárkányt. Ha, tényleg? Ha, és hogy ment? Jó volt. GG meg easy volt. Ez mit mond? Azt mondja, ne ébredj fel. Na és? Mindent kinyírunk ezen a hegy... Nagyon unom már, hogy mindenki csak utasítgat, mondja az alvó szörnyekre. Ki a következő? Nem nehéz volt. Nekem tetszett ma olyan különleges boss fight. Most komolyan marad egy HP-ja? De ezt fel kéne húzni. Hozni. De ugye hogyan? Itt 10 másodpercen belül valahol van egy tároló. Valahol van egy tároló. Valahol van egy tároló, amit mi nem veszünk észre. Jó, menjünk akkor tovább, hát ha tovább megyek, akkor jobban látom a helyzetet.
Mindegy. Hát ezek után valószínűleg nem. Ugye erre elmegyünk. De majd akkor visszajövünk. Az utolsó hely, ahol keresnék. A valkürök addig vadásztak rám, amíg csak lélegzem. Ha azt keresik, ami az enyém, akkor pont a szemük előtt fogom elrejteni. Ó, a kincs a valkűröknél. Gyerünk erre! Na. Könnyű lesz! Istenek vagyunk! Várj! Na, nyílj meg! Amit átreúsz a tauntolt. Isten királyak voltunk. Fagytámadással szemben nagyobb ellenállás. És a fagy aggastyán. Fagyastyán. Amint a hegyre mentünk felfelé, összefutottunk egy fagy aggastyánnal. Az utazás előtt azt hittem, hogy minden aggastyán tűzből és sziklából áll. De úgy vélem, a sziklarész az, ami mindegyikben közös. Ez a példány valószínűleg eredetileg magának a hegynek lehetett a része. Nem merem fogadni, hogy belefáradt abba, hogy hegy legyen. Úgyhogy egy nap fogta magát és elsétált. Ez neked nehéz volt, amikor játszottál? Hát én már nem elsőnek játszom a gémet. Erre kell majd tovább mennünk. Meg valami ládát kinyitottunk. Érdekes. Itt magas kinyitunk még egy ládát. A tisztaság mítikus harci jövőm. Nem tudom, hogy ez hol lehetett. Most így nincs meg az út. Mindegy, azt mondja mindenre Atreus, hogy mindegy. Gyere már, hát rád várok, Atreus.
Mindegy. Asgard lezárva. Készen van. Asgard védelme áthatolhatatlan. Mindenhoz elférési lehetőség megszűnt, kivéve azokat, amelyek Odin hatalmába állnak. A halottak okozta csapás nem ér el bennünket, és a vánok támadásától sem kell félnünk. Ennek a híre el kell, hogy érje a nemes tort, mert közeleg az ő ideje, a mindenek atyának tervében. A holló körzője. A tisztasága mítikus, most már akkor mutasd már, hogy ez hogy néz ki. Ó, oké. Már látom, mi a baj, hát azért nem tudtuk megölni a Valkürt. Mármint, hogy megmenteni, mert a bűbáj foglalatok üresek. Ez a probléma. Ezen kell javítanunk. Nem garantálom, hogy tetszeni fog a munkám. Ott a feltöltődés durvább. Úgy látom, nem kell semmi tőlem. Dedám! Oh, örülök, hogy még hasznosnak véltek. Veszünk egy berserker feltámasztókövet. És csak is jó célokra fogjuk használni. Amúgy nem ilyet akartam venni. Ez feltölt dühhel, viszont én életerőt akarok. Na mindegy. Most már ez van. A hegytető. Ez most itt egy jó fight lesz. Aha. Niflheimi kóddarab. És egy kis birodalmak pura. Már csak 8 hasadékot kell lezárni. Arra kell tovább menni. Hát akkor egy kis körülnézés sosem árt. Milyen kedves, ide jöttem, aztán átalakult pirosra ez a cucc. Ahelyett, hogy hílt adott volna. Gonosz játék. Na, te ne alakulj át. És még az is hílt adott. Ászli. Ne csináljátok már! Ez a csend nyugtalanító. Ne aggódj! Figyelj! Ó, itt jöttünk fel! Zsír! Visszamegyünk a testedhez, Mimir, mit szólsz? Először elmegyünk balra. Így van.
A tisztaság szett most már teljes lesz. Ó, és megvan az összes kupa. Mindjárt ott vagyunk. Végre. Nyisd meg a hidat. Jöttünk helyembe. Nos, ez olyan, amit senkinek sem kéne látni. Köszönet érte. Fiú, a rúna. Ja, itt mentünk le. Vés annak menti. Opa. Tök menni, a körbe kell beletalálni. Persze, ha ügyes lettem volna, akkor beletalálok. Sziasztok! Szép estét! Jöttünk el! Megcsináltuk! Ott vannak az ujják. Gyönyörű, nem igaz? Emlékszem, amikor... Testvér, vigyázz! Hiányoztál? Gyere, király Attila! Vos, fiú, menj hát a hídon! Nem! Én is Isten vagyok! Meg tudom csinálni! Engedd el! Komolyan! Baldur, engedd el őket! Vigyél engem! Bármit megteszek! Végig arra gondoltam, hogy szükségem van rád! De te csak izom vagy! Úgy tűnik, a fiú az agy! Ne! Összetörted a kaput! Ez volt az egyetlen út! Te agyatlan barom! Menj innen, fiú! Bizony! Futás, öcsi! Hagyd, hogy apuci végezze a munka nehezét helyetted! Engedj el! Nyugodj meg, fiú! Még nem állsz készen erre! De! Készen állok! Fiú, én... Szíven az apját! Azt hittem, az én családom van elbaszva! Az apádnak igaza van, fiú, még messze nem állsz készen. Most viszont lennél kedves, és megtartanád nekem ezt. Köszönöm! Atreus! Már fel! Tartsd magad távol a fiamtól! Ki kellett már térni. Ja, vissza is lehet ütni. Nem állíthattad meg! Megtörlek! Miért nem hat?
És visszajött a szemétje. Já, nagyon jó Baldurnak hangja. Kérőjel beírása a chatre, az nem tudom mit jelent. Mit jelent egy kérőjel a chatem? Ki aktiválta a hidat? Hé, kérdeztem valamit! Túlkéső, már be van állítva! Amikor a híd kinyílik, Asgard teljes erej rád szúdul. Nincsen. Legyen át. Baldur! Ne! Figyelj rám! Hadd segítsek! Engedd el, vagy megölöm. Tudod, hogy megteszel. Mit tettél? Atreus! Egy kis világok közti utazásos bunyó. Fiú! Itt vagyok! Ne mozdulj! Figyelj rám és meg leszólalj! Az apád vagyok és te, fiú, nem vagy önmagad! Túl gyorsan elveszíted a fejed! Meggondolatlan, fegyelmezetlen és kezelhetetlen vagy! Ez nem maradhat így! Tisztelned kell az anyádat és hagyd fel ezzel az úttal, amit választottál! Még nem késő. Ez a beszélgetés messze nincs lezárva. Miattad vagyunk itt, fiú. Ezt ne feledd. Térj vissza a hegytetőre, kész. Szökj meg Helheimból. Na, hát srácok. Innen folytatjuk majd legközelebb. Király, király volt ez a Baldur-os harc. És megtudta Atreus, hogy Isten. Hát igen. Hát igen. Egy valkűrrel kevesebb, és még egyet találtunk útközben. Úgyhogy Eirhez majd vissza kell térjünk. Most már van feltámasztó kövünk is. Még egy kicsit fejlesztünk a palloson, még egy kicsit szintezünk magunkon. És akkor sima liba. De legalább sikerült elérni azt, amit szerettem volna. Egy valkür kill egy streamben. Nem tudom, ez meddig tartható. Meg lett egy új páncélszetünk. Ja, és Sindrivel elég paraszt volt Atreus. Meglett a fekete róna, kinyitottuk az átjárót, és be is zártuk. Ja. Itt vagyunk. Helheimben. Újra. Csak most egy kicsit másik oldalán. Hát
Hát remélem, hogy tetszett nektek, srácok. Innen folytatjuk majd legközelebb. Ha minden igaz, akkor holnap délután.